Szeptember 22-én a Komáromi Jókai Színházban vendégszerepel a Kassai Tália. A keletiek Brian Friel Philadelphia Nincs más út című darabját hozzák el Révkomáromba. Egy igazi klasszikus kortárs színdarabot a hagyományos minőségi színház kedvelőinek. A színdarab az otthonát, a szülőföldjét elhagyni készülő fiatalember kiválóan megírt történetén keresztül nyújt betekintést a saját sorsunkat érintő legfontosabb döntések meghozatalának irgalmatlan nehézségeibe. Amikor tudjuk, hogy döntenünk kell, és azt is, hogy ez a döntésünk a jövőnket döntően befolyásolja majd. Amikor a dolgok biztonságos képlékenységét hátrahagyva választanunk kell. A férfivé válás gyönyörű története nagyszerű jellemekkel, pergő dialógusokkal, iróniával és rengeteg humorral. A darabot Léner András, a Budapesti Kamaraszínház vezető rendezője állította színpadra. A főszerepekben Csétóth Erzsébet és Dudás Péter mellett bemutatkoznak a Kassai Színház ifjú férfi színészei, a friss diplomás ifjabb Havasi Péter és a visszatérő Nádasdy Péter. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Pons-Danubí, Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika-Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Pons-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.